És most egy picit más, aminek szintén nagyon örültem, hogy Erika megkeresett, hogy a kislánya szeretne nekünk népdalokat énekelni. És már önmagában szerintem megérdemelne egy tapsot, mert olyan szépen felöltözött nekünk, mutassuk meg ezt. Ehhez kell bátorság, kérem szépen, ilyen fiatal, hogy ezt így kiálljunk és énekeljük. Adjak egy mikrofon? Mindjárt Gábor bácsi egy picit elfogol ki, vagy eljön a háttérről. Addig nyugodtan. Szusszanj egyet. A hírnév az egy csodálatos dolog, igaz, hogy szokott a környezetet. Picit. Elpokolunk azért, mert itt még lesz egy viszonylag nagyobb helyigényű produkció, és kicsit elkészülünk erre, de lesz idők bőven, úgyhogy eljössz Gábor. Jó, ellenállnak egy mikrofon, de odadom ezt is szívesen, hogyha ez jó. Tehát a hagyományőrzés, a népdalok nagyon-nagyon fontos dolog, és hát azt nem tudom, hogy tudja mindenki, hogy Erika ellen anyukája a tájházért nagyon-nagyon sokat tett, és ő a tájház most, a tájháznak a lelke. Úgyhogy ha ilyen jellegű kérésünk van, hogy meg szeretnénk nézni, vagy már mi ilyesmi van, akkor Erikát keressük. Szólunk? Megmegyünk? Mindjárt, pillanat. Mindjárt szólunk. Egy fél pillanat. Ellen, készen állsz, igaz? Szuper. Hajrá, tiéd a színpad.
kedvenc a magyarnak, nem halnék így cipelőt, bűnadrágot várnak. De serkancsú csizmának, kocsas tollas fűnek, irigy gyöngyös perkának, magyar főkötőnek. Az én ingem lengyel gyors, csak hogy rózsa nincsen. Az én csizmám karmazsi, csak hogy talpa nincsen. Azért varták a csizmát, hogy táncoljunk benne, ha rongyos és folytós is, illik a tánc benne. Nem menj el, gyere vissza. Látod, hogy mennyire tetszett mindenkinek ez a dolog, ugye? Mit szólnál, hogyha ők is énekelnének egy picit? Megénekeltetjük őket? Én nem tudom. Figyelj, te elénekled a tavaszi szélnek az első verszakát, és ők is énekelnek veled. Mit szólsz hozzá? Csinálunk egy ilyet? Elénekled még egyszer? Segítünk neki? Szuper! Csak az elejét. Figyelj! Egy óriási tapsot mindenkinek. Ellenállnak is. Köszönjük szépen!